indul. Nos, ez az Esztergom kertvárosi szeméttelep, amiről azt mondták, hogy itt mindenféle olyan létesítmény látható alatta, ami a csurgalékvizet elvezeti. Egyelőre itt semmit az ég egyatt a világon nem látok, csak bűzt érzek. Semmi olyat nem látok, ami agyagból lenne, vagy valami ilyesmi. Nem látok fóliát, annyit csináltak az egésszel, hogy letakarták homokkal, földdel. De ez már bőven kívül van a kerítésen, ez a rész. Na, egy kicsit ráközelítek a dolgokra. Ugye ez úgy néz ki, hogy kommunális hulladék, kommunális szemét. Ez az összes műanyag